Mielőtt elutaztam volna Lengyelországba, nem olyan nagyon sokat tudtam a lengyelekről, ahogy szerintem Magyarországon mindenki, is ebbe a magyar-lengyel két jó barátban nőttem föl, illetve annyit tudtam, hogy a nyelvükből hiányoznak a magánhangzók javarészt. De ezzel kimerült a tudásom, úgyhogy nagyon izgalmas volt felfedezni a Lengyelországot gasztronómiailag is. Legelőször Lengyelországban 25 évvel ezelőtt voltam, ahogy a legtöbb magyar szerintem Krakóval kezdtem az ismerkedést, és pár hónappal ezelőttig ez volt az egyetlen lengyel élményem, ami egyébként nagyon klassz volt. Most viszont Varsóba látogattam el, és onnan vonattal elmentünk Łódźba. Varsótól egy kicsit tartottam, mert akárkinek meséltem arról, hogy ide készülök, értetlen tekintettel nézett rám, hogy miért megyek oda, az egy ronda város, lebombázták az egészet, nincs ott semmi látnivaló, úgyhogy nagyon büszkén jöttem haza, hogy elmeséljem mindenkinek, hogy abszolút érdemes, sőt muszáj is elutazni Varsóba, egy nagyon klassz város. Ellátogattunk a Kultúra és Tudományok palotájába, ami már a neve alapján is engem nagyon a babarmesékre emlékeztetett. Nagyon izgalmas volt ebben a szovjet ajándékban megtapasztalni a történelmet, és megnéztük a Modern Művészetek Múzeumát is, ami építészetileg is nagyon izgalmasnak találtam. A szüleim építészek, úgyhogy próbáltam az ő szemükön keresztül is ránézni erre az épületre, aminek nagyon-nagyon tetszett a lépcsője, a belső lépcső, az egy izgalmas helyszín. Meg nagyon klasszak voltak a kiállítások is, amiket megnéztünk, de ami a legeslegjobban tetszett Varsóba, az a Milk Bar jelenség. Én nagyon szeretek enni, úgyhogy mint egy csecsemő a számon keresztül próbálom felfedezni a világot, és nagyon klasszak voltak ezek a kis büfék, ahova az ember napközben be tud térni, tényleg kvázi fillérekért lehet nagyon jó házias kosztot kapni, és láttam, hogy a varsóiak is előszeretettel látogatják. Volt, aki dobozkával érkezett, és látszott, hogy visz haza is vacsorára, teljesen megértem. Úgyhogy itt ettem egy nagyszerű pierogit, de nagyon jó volt sétálni a városnak az utcáin is. Kaptunk egy nagyon klassz túravezetőt, aki helyi, és ő is azt mondta, és abszolút egyetértettem vele, hogy ő Varsóban azt szereti, hogy minden sarkon egy új meglepetés van, tehát nem annyira kiszámítható a város. Hogy milyen a mai Varsó? Én nem találtam rondának egyáltalán, inkább az irigység dolgozott bennem nagyon, amikor Varsóba és amikor Łódźba jártam, akkor is azt láttam, hogy nagyon klassz lehetőségeik vannak a varsóiaknak és a łódzsiaknak is. Szuper jó kiülős helyek voltak, nagyon klassz éttermekbe jártunk. Az egész városnak nagyon jó volt a hangulata. Ez volt bennem, hogy milyen jó lenne, hogyha hasonlóan tiszta lehetne például a budapesti városkép is, amit az elmúlt időben egyre elhanyagoltabbnak érzek. Szóval jó volt ott lenni. Azt láttam, hogy az emberek is nyugisak, nem volt ez az örökös feszkó bennük. Az örökös alatt szintén a magyar állapotokat értem. Varsóban nagyon tetszett a Nagy lyuk, ami egy olyan toronyház, ami úgy néz ki, mint egy Jenga torony, amiből már elkezdtek így kihúzgálni rudakat. Utána is olvastam ennek a történetének, és így tudtam meg, hogy mellette van egy kis, hát annál sokkal kisebb társasház, és ugye az a szabály, hogy mindenkinek a lakásába muszáj elérhetőnek lenni napi 90 perc napsütésnek. És mikor elkezdték építeni ezt a toronyházat a kis társasház mellett, akkor kiderült, hogy ha abba a formába építik meg, akkor bizonyos lakóknak nem lesz meg ez a 90 perce, és ezért alakították úgy ki, hogy végül is lett ebben a toronyházban egy nagy lyuk.
Egyrészt azért is nagyon tetszett ez a történet, hogy nem nyomták le a lakók torkán, hogy akkor ők csak érjék be a 85 perccel, senki nem lett lefizetve, mindenkinek az igényei úgy tűnik, hogy szem előtt voltak tartva, és azért is nagyon tetszett, mert gyermekkori kedves mesekönyvem a Mese utca 13 mese, ami egy kicsit erről szól, a régi épület, ami benne maradt egy egyre modernebbé váló városban. Vucs azért is nagyon izgalmas helyszín, mert régen rengeteg gyár volt ott, amiket átalakítottak, például éttermekké. Ellátogattunk még a Szövőmúzeumba, ami döbbenetes volt látni, hogy milyen körülmények között dolgoztak régen nők. Egyrészt az iszonyú hangzavar, ami ott lehetett, amikor beindították az összes szövőgépet. Egy pár percre nekünk is csak bekapcsoltak, azt hiszem 3, de hát attól is meg lehetett süketülni, úgyhogy hogy ezek a szerencsétlen nők ebben a zajban dolgoztak naponta 10-14 órákat, az pokoli lehetett, és mindezt fillérekért. Az ember sokkal jobban megbecsüli utána a saját irodai munkáját. De tényleg nagyon testközelbe hozza ezt az időszakot. Mi ugye 4-en voltunk Vucsba, egy másik házaspárral mentünk, és ott a férfiak elvesztek a természettudományi kiállításba, ahol megnézték a vihar, meg a planetárium, meg az összes ilyen fiús dolgot, mi pedig a Filmmúzeumba vesztünk el a barátnőmmel. Nagyon jó volt felfedezni azokat a régi rajzfilmeket, amik az én gyerekkoromat is végigkísérték, és amiknek ott a története be volt mutatva. Hát én nagyon sok időt nem voltam Lengyelországban még, hogy nagyon hitelesen tudjam mondani, hogy miben más Lengyelország. Ami nagyon megmaradt bennem, egyrészt ez a tisztaság, a rendezettség, aminek része az is, hogy az emberek például nem szaladnak át a piros lámpán. Ezen nagyon sokat nevettem, mert az én párom, aki egy nagy anarchista, ő az összes, ha nem szabad, ő azonnal csinálja. És aztán utólag tudtuk meg, hogy komoly büntetésre számíthat az, aki nem tartja be a szabályokat, úgyhogy ezért is olyan németesen szabálykövetőek a lengyelek. Ami még nagyon tetszett Vucsban, azok a graffitik, meg ezek a falfestmények, amik az egész városban megtalálhatóak. Az ételekről nagyon szívesen mesélek, és megpróbálok úgy, hogy közben nem csordul ki a nyál a számból, de ezt nem ígérem, mert sajnos, amint ételre gondolok, beindul a nyál elválasztásom. A pierogin kívül, ami nagy kajaszerelmem lett, az a zsurek, ugye ez a savanyított gabonából készült leves, amit nagyon sokféleképpen készítenek el, hogyha jól tudom, de mindegyikben van valami ilyen hús, akár füstölt hús, vagy kolbász, meg krumpli, meg zöldségek. Azóta ezt otthon is elkészítettem már, a barátaim nagy örömére. Ami engem meglepett a lengyel konyhában, de azóta utána olvastam ennek, hogy nagyon sok zöldséges ételük van, és hogyha jól tudom, akkor ez részben így a jegyrendszerre vezethető vissza, hogy kénytelenek voltak a lengyelek is egy olyan világban élni, amikor sokkal kevesebb hús jutott a családok konyhájára, és akkor ezt kreatívan oldották meg, úgyhogy nagyon klassz zöldséges dolgokat is ettünk. Ha a barátaimnak kellene ajánlani, akkor mindenképpen ajánlnám nekik azokat a városokat, amiket én meglátogattam, de magamnak is ajánlom, hogy menjek még vissza. Mindenképpen szeretném meglátogatni Gdanskot. Azt tapasztaltam, hogy ha az ember nyaralásra vagy úti célban gondolkodik, akkor talán elsőre nem rögtön Lengyelország jut eszébe, ami egy öreg hiba, mert hogy nincs messze, repülővel viszonylag pikpak oda lehet érni, és én nagyon klassz és nagyon sokszínű országot ismertem meg. Sajnos semmit nem sikerült elsajátítanom lengyelül, azon kívül, amit még 20 évvel ezelőtt megtanultam. Amikor Krakóba látogattam, akkor nagyon divatos volt a málna szörpös sör, amit csak Szoki Malinov, meg biztos volt benne valami sör lengyelül. Ez az egyetlen lengyel tudásom sajnos, de én ebben kifejezetten rossz vagyok, hogy megtanuljak.
bármilyen nyelvet, annak ellenére, hogy angol szakos, angol tanár voltam nagyon sokáig. Viszont nem is kellett nagyon megtanulnom semmit lengyelül, mert mindenki nagyon jól beszélt angolul, tehát ha valaki beszéli a konyha angolt, akkor azzal simán elboldogul.